Sziasztok! Megnézzük, hogy mire vágyik a szeretett személy, az illető hölgy. Ha a nézők, azok zömében férfiak, és az érintett, a szeretett kedves, ő pedig egy nő, és a személyjelölőt is nőt raktam ki, de persze bárki megnézheti a videót, hiszen hogyha megnézed, akkor találhatsz benne te is olyan mondást, olyan gondolatot, ami épülésre szolgálhat, vagy be tudod építeni a saját életedbe. És ha ezt úgy szeretnéd tenni, hogy megbeszéljük, akkor az egyéni konzultációt az e-mailes elérhetőségen a leírásban megtalálod, vagy a weboldalon meg is rendelheted, akkor én írok rád, úgyhogy a leírásban minden információ ott van. És akkor hozzá is kezdünk, hogy mit tudhatunk meg ennek a szeretett nőnek a jelenlegi helyzetéről, mi van vele, mit lehet tudni az ő jelenlegi helyzetéről. Mi van vele most, mit tudhatunk meg. Úgy tűnik, mintha ő most befelé fordulna. Mintha most elkezdene magában kutakodni azon, hogy mi történik körülötte. Lehet, hogy összezavarodott azon, hogy mi volt benne a múltban, és hogy mostani dolgai azok nem passzolnak a régi énjéhez. De itt a szerencsétlenségre kérnék szépen, mert hogy ez most itt mit jelent? Vágyat jelent. Bizony össze van zavarodva, lehetséges, hogy neki van tartós kapcsolata, vagy szeretne egy tartós kapcsolatot, és ezzel összefüggésben van neki a múlttal ellentétes, múltbeli gondolataival ellentétes jelenbeli gondolatai, és ezt ő nem nagyon tudja vele mit csinálni, és ezért mondtam, hogy ő magába fordult, és rengeteget elmélkedik, talán tanul is, de vagy próbál valamit tanulni, és akkor most kérek az utazásra. És lehet, hogy eltávolodik azoktól a régi eszméktől, régi ideáktól, amit ő a családjából, már mint egy gyökereiből, a származási családjából hozott, és ez lehetséges, hogy azt mutatja, hogy például tanul, ugye azt mondtam az előbb, hogy ő elkezdett tanulni, vagy elkezdett legalábbis mély lelki tanulmányokba, vagy lelki útra tévedt, ami nem is biztos, hogy tévedés volt, hanem hogy szándékosan, pontosan azért, mert itt azt látszik, hogy ő hogy nem tudott már azzal a mintával már nem tudta megmagyarázni az életét, illetve a benne végbe menő változásokat, amit ő korábban hozott. És ezért egy újfajta megközelítést próbál keresni a mindennapokra. És most az üzenetre kérnék szépen. Mi ez az üzenet itt?
Egyes esetekben lehet, hogy itt hármas kapcsolatról van szó, már itt is utalt rá, de itt megint, mármint, hogy neki van családja, vagy van kapcsolata, egy tartós kapcsolata, és ez most nem azoknak szól, tehát nem a tartós kapcsolatában lévő félnek, és látszik, hogy itt megpróbálja, azon gondolkodik, hogy megpróbálja hátrahagyni az ő komfortzónáját, az ő szokásait, azokat a dolgokat, amelyeket már nem tud beilleszteni, amelyek állandó feszültséget okoznak benne, és amelyek miatt még annak a szép meg jó dolgoknak sem tud örülni, és ez megnyilvánulhat úgy is, hogy főleg nőről lévén szó, hogy hisztisebb, tehát kiszámíthatatlanabb, nem teljesen, tehát a korábbiakhoz képest megbízhatatlanabb, de itt nagyon is azt érzem, hogy ő azért is kezd bele itt ebbe a képzésbe, vagy önmunkába, mert itt ő is érzi, hogy ez így nem jó, amit ő csinál. Nem tud vele azonosulni, nem önazonos, nem tudja így az életét, a napjait élni ezzel a rengeteg ellentmondással, és hazugság is van benne persze, de leginkább a magával, saját magával nem tud dűlőre jutni, nem tudja azt elfogadni, hogy most, hogy ezt én hogy én, tehát hogy állandóan ilyen gondolatok vannak benne, hogy ezt ő most hogy képes erre. Hát ő soha nem gondolta volna magáról. Ugyanakkor pedig ott lehet benne az is, amit például, amiért aztán szeretett személyéhez is ragaszkodik, mert az meg valami olyat mutat meg, ami meg számára kedves és aranyos és örömteli. Tehát, hogy ennek a kettősségnek az energiáját mutatják itt ezek a lapok, amiben jelenleg ő van. De úgy látom, hogy ő elindul most egy úton. És akkor megnézzük, hogy akkor ez a szeretett személy, aki hát leginkább nőnemű, ő neki milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatban, mit gondol ez a szeretett személy a nézőről, mit gondol a szeretett személy a nézőről. Erre kérek szépen, hogy mit gondol a nézőről, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban ennek a szeretett személynek. Mit gondol vele kapcsolatban? Lehetséges, hogy neki olyan gondolatok járnak a fejében, hogy ő már azt hitte, hogy ő már nem tud szeretni, hogy ő már nem lesz szerelmes, sose, ő belőle ezek az érzések már rég elmúltak, ezzel szemben jöttél te, és megmutattad, hogy hát de bizony, hogy tudsz te még szeretni, és hogy de bizony, hogy van még benned érzés, és még hozzá nem is kicsi, meg nem is olyan kis langyos, hanem igazán tüzes. És azt mutatják nekem itt a lapok, hogy olyan, tehát ő neki lehetnek olyan gondolatok, vagy neked, és akkor ezt már megbeszéltétek, hogy ez a kettőtök kapcsolata, az mint egyfajta égi segítség, vagy sorsnak a beavatkozása, hogy ő ezt a mély érzéseket megtapasztalja. Hogy hagyja hátra már azokat a dolgokat, amit az előbb is láttunk, hogy azokat a nézőpontokat, ahogyan ő
azokat a hitrendszereket, hogy ő mit gondolt, hogy kell kinézni, hogy milyen egy szeretet, hogy olyan langyos víz a szerelem, hát az is van, aki, tehát hogyha nem ismerünk mélyebbet, akkor elfogadjuk, hogy jött az ilyen kis langyos víz. Aztán lehet, hogy jön egy másik kapcsolat, amelyik meg hát egészen más mélységeket mutat meg az érzésekben, mint amit eddig ismertünk, és azok bizony tényleg azért jönnek, mert hogy azzal dolgunk van, és ebből a szempontból valóban így van, hogy a sors közbeavatkozása ez. De akkor most a halál lapjára kérek szépen. Hát nem kicsi változásra van szükség, az biztos. Tehát az előbb is már látszott, hogy ő neki a hitrendszereit, a szokásait, a komfortzónáját is meg kell változtatni, ami hát tényleg egy olyan belső vívódással együtt jár, amire nem vagyunk egyikünk sincs szerintem ilyenkor felkészülve, és itt mondom, ez itt tényleg nagyon nagy, még nyomatékosítva is, megerősítve is van, tehát általában véve is a halál, ez egy nagy változást mutat, egy nagy átalakulást, de itt még nyomatékosítva is van, illetve amit még jelenthet más esetekben, az, hogy például a pénzről és a szokásokról kell neki egy teljesen más nézőpontot kialakítani magában, aki például, mondok egy olyan példát, hogy aki egész életében jó módban élt, és most megismert egy olyan szemét, hát akivel, hogyha ő komolyabb párkapcsolatot szeretne, akkor hát nagyságrendekkel más életszínvonalra lehetne számítani, és ez első pillanatban elriaszthatja mindkét felet. És akkor lehetséges, hogy itt ő neki is ezen el kell gondolkodni, hogy ő képes lenne bevállalni, képes lenne lemondani. Hát mondjuk úgy, hogy luxusnak számító dolgokról az, hogy évi többször nyaralunk, meg esetleg több wellness hétvége, meg hosszú hétvége, meg szóval ilyen mindenféle, ami hát az átlagembernek azért ez nem tartozik hozzá a mindennapjaihoz, de neki mondjuk ez természetes volt, de ez lehet bármilyen más módon is megnyilvánulhatott, tehát nem csak ilyen módon, de az a lényeg, hogy egy jelentősebb életszínvonalváltozást kell neki megfontolnia, hogy azt ő be tudja vállalni, vagy hogyan. Na és akkor, hogyha például itt tartunk, akkor bizony láttam már nem egy olyan születési képletet, amiben ez van benne, hogy ezt kell megtanulni lemondani az anyagi ragaszkodásunkról, hogy például arról, hogy csak jólétben tudjuk elképzelni az életet. És megtanítja az élet, hogy egy teljesen más számrendszerben éljük le a továbbiakat, tehát, hogy amíg eddig például ilyen több százezres vagy milliós fizetésünk volt, és akkor egyszer csak ott találjuk magunkat, hogy havi 1-200 ezer forint, az is az a mai világban hát elég nagy különbség. Mondjuk így régen is az volt, de most is különösen. Tehát, hogy ilyen rendszeresen van. Tehát rendszeresen lehet ilyen életfeladat, amiért ezt kapjuk, de ez itt nem is az a lényeg, hogy mi most ezt kapjuk, hanem az, hogy hogyan tudjuk ezt így elfogadni, hogy dühöngünk és szitkozódunk emiatt, az életet és mindenkit szidunk, vagy tudomásul vesszük, hogy hát ez ennek az életnek a feladata, akkor én elfogadom, és akkor
akkor ezentúl így lesz, és kész, és majd megnézem, hogy mit tudok hasznosítani a dolgaimból, tehát hogy elkezd átállni az agy, és elkezd másképp gondolkodni, és nem azzal foglalkozik, hogy azon sajnálkozik, és mondom, dühöng és szétkozódik, és mindenki hibás személyeket keres, hogy miért alakult úgy ő az ő élete, ahogyan, vagy téged például, hogy miért jöttél az életébe, mert ő neki most erről meg arról le kell mondani, hanem elfogadja, hogy hát akkor, ha ez ezzel jár, akkor legyen így, hát akkor most már mindegy, de én akkor is így érzem jól magamat, tehát hogyha ezt képesek vagyunk így elfogadni, és mondom, tehát ilyen nagyságrendi változás is, ez nem csak anyagiakban lehet, bármilyen más téren is előfordulhat, akkor vannak ilyen életleckék. És itt is azt mutatja, hogy amit veszteségnek élt meg, azokat a dolgokat maga mögött kell hagyni. És az érzéseknek ez az edzése tulajdonképpen, a megedzése, hogy az erősebbek legyenek az érzései, kitartóbbak, stabilabbak, ne legyen annyira ingó, ne olyan könnyen megingatható legyen, hogy most akkor elbizonytalanodik minden kis vacak miatt, minden kis vita miatt. De például, hogyha ez, amit az előbb láttunk, hogy ő elkezd tanulni, vagy ilyen mondjuk ilyen belső fejlődési vagy képzést csinál, akkor ott az is lehetséges egy ilyen képzés, hogy elkezdi az ő tudatszintjét növelni, amihez nem kell külön elmenni iskolába, hanem a saját nézőpontunkon lehet változtatni. Tehát, hogy amit az előbb mondtam, ez pontosan erre utal, hogy nem a szitkozódással vagyunk elfoglalva, amiért megváltozott a körülményünk, hanem elfogadjuk, hogy ez is a teremtőnek az ajándéka, úgymond, mert éppen alázatra tanít bennünket, mert lehet, hogy már túl nagy volt az arcunk, túlságosan természetes volt a jólét, akármilyen jólét. Mindig van olyan, amihez lehet hasonlítani, és nem kell messzire menni, 20 évvel vagy 10 évvel ezelőttre éppen elég menni, ahhoz képest is biztos, hogy meg lehet állapítani, hogy mennyivel jobb létben élek, én például, vagy más a családomból, mint akkor, és akkor már van miért hálásnak lenni, és nem azt nézni, hogy most hát lehetne jobb is, hát persze, mindig van jobb. De minek? Attól te jobban fogod szeretni, hogyha ő büszkébb lesz, és feljebb hordja az órát. Nem, de ezt kell neki megérteni, hogy nem attól fogják jobban szeretni, hogyha büszkébb lesz, vagy többet nyaral az ember, hanem hogyha az alázata, az élettel szemben, a teremtővel szemben az nő, és itt ez a veszteség elfogadásában tud leginkább megnyilvánulni, és amit példaként az előbb mondtam, tehát hogy ott csak azt tudja, ahogyha a kellő alázat kialakul bennünk, akkor tudjuk ezt az elfogadás energiájával megélni, és most még kérnék szépen a tolvajra, bizony, hová viszik a vágyai. Hát a vágyai mondjuk beszélhet arról, hogy mire vágyott régen. Például lehetséges, hogy amikor rád gondol, akkor ezek is eszébe jutnak, hogy amikor mit élt meg veszteségnek a múltban. Ugye itt az előbb már az kijött, hogy ő nagyon is elkezdte a múlthoz hasonlítgatni a dolgait, és hogy ez most jelenleg mennyire más, és itt nagyon ez jön most ezekből a lapokból, hogy ő neki, te azért is jöttél az életébe, hogy ő meglássa, hogy neki, vagy ő, hogy hogyan tudja megélni ezt az elfogadást az alázattal, az alázaton keresztül, és nem az alázatoskodásra gondolok, hanem
az a hitben gyökerező alázatunk, hogy tudjuk, hogy van tőlünk nagyobb hatalom, és nem tudunk más tenni, mint elfogadni az ő jó vagy rossznak, általunk jónak vagy rossznak minősített dolgait, mert ő tudja, hogy mi a jó nekünk. És itt most ezt érzem benne, hogy amikor te jössz, vagy a te gondolatába eszébe jutsz, akkor ez mind-mind eszébe jut neki veled együtt. És hogy lehet, hogy beszélne is, szívesen elmondaná ezeket a dolgokat neked, ha vagytok ilyen kapcsolódásban, hogy ő ennyire meg tud neked nyílni, hogy erről beszéljen, akkor ösztönöz rá, hogy mondja el nyugodtan, hogy milyen gondolatai tudnak, vagy vannak. Szokott-e ilyesmin gondolkodni, hogyha te is elgondolkodtál már ezen, vagy hogy te hogyan éled meg a dolgokat, akkor nyugodtan lehet a másikat így megkérdezni, annál is inkább, mert ezzel a sokszor hangoztatott intimitást lehet fejleszteni két ember között. Mert az intimitás erről szól, hogy a legmélyebb gondolatomat osztom meg, a legmélyebb érzéseimet osztom meg a másikkal, és ezt így lehet fejleszteni, hogyha először én egy kicsit megnyitom magam, ha a másik nem akarja, akkor én egy kicsit. És itt lehet, hogy erre vár, vagy éppen ő szándékozna ezt megtenni, úgyhogy ezt így, ha így elmondja, akkor kérlek így értelmezzétek, és ne úgy, hogy ő most valami nagy áldozatot akar hozni, értetek, hanem hogy ezt ő esetleg így éli meg, hogy áldozatként, vagy alázatként, és nem áldozatként. Jó. És akkor megnézzük, hogy mit érez, mert most ez a gondolat volt, aminek a közepén az érzelmei jöttek ki, úgyhogy mit érez a néző iránt ez a szeretett személy, milyen érzései vannak, erre vagyok kíváncsi, milyen érzése van a nézővel kapcsolatban, ennek a szeretett személynek, milyen érzései vannak. Hát vannak érzései. És a találkozásotokat is, a kapcsolódásotokat is szeretné új szintre emelni, de ez nem olyan könnyű az ő számára. Tehát úgy látom, hogy itt megint az jön ki, hogy ő neki ehhez neki fejlődni kell, lelkileg kell fejlődni, és ezt mutatják itt a lapok, hogy ez bizony nem egy egyszerű folyamat az ő részéről, és a szomorúságra kérnék szépen, de azt látom, hogy neki ez egy valóban meglépendő, megtanulandó feladat, életfeladat ráadásul, és hogy az ő vágyait egy teljesen más szintre igazítsa át, egy olyan tartós változást hozzon létre magában és a környezetében és az érzéseiben, amiről az előbb beszéltem. Tehát, hogyha számrendszerváltás kell, akkor például anyagi szinten, akkor számrendszerváltás kell. Ha az kell, hogy az eddigi langyos víz érzelmek megélése helyett én merjem bevállalni a nagy mélységüket, az óceán mélységeit az érzelmekben, akkor azt kell bevállalnia, és ezt hosszú távon is meg kell tudnia tenni. Tehát nem csak az, hogy beleugrunk, aztán akkor utána meggondolom magam, és elfutok előle, de ez lesz a nagyobb, azt hiszem neki, hogy hosszú távon is megélje ezeket a dolgokat. És akkor most még a találkozásra, a látogatásra kérnék szépen, mert látom, hogy ezt szeretné fejleszteni, szeretne ebben valami előbrelépést, fejlődést. Igen, tehát szeretne ebben valami
fejlődés, de itt őszintén szólva még az akaratosságot érzem. Itt még nincsen az alázat, amiről az előbb beszéltem. Tehát itt azt mutatja a lapok, hogy az érzéseiben valahol ő szomorú, mert tudja, hogy milyen változást kell neki megcsinálni. Itt viszont már a változás előtti jelenlegi érzésvilágát mutatják a lapok, és ez még nem az elfogadó szerelemnek a megnyilvánulása, hanem ez még a kis büszkeségen alapuló szerelem. De vannak érzései, méghozzá nem is kicsi. Szóval jó a helyzet, nem a rossz. És hogyha te ezt itt nézed, akkor az azt jelenti, hogy számodra is fontos, viszont akkor neked is van biztos valami hasonló tanulnivalód, mint amit ott az előbb vele kapcsolatban elmondtam, mert egy párkapcsolat az mindig tükör, mindig mutat valami olyat, ami bennünk is ott van, csak magunkra is kell nézni, és ha tőle vársz bármit, akkor előbb, vagyis párhuzamosan inkább vele együtt magadon is kell dolgozni ilyen téren. És akkor megnézzük, hogy akkor mire számíthatsz. És akkor a kérdés az, hogy ez a szeretett személy, ez a nőnemű szeretett személy részéről mire számíthat a néző a következő 1-2 hétben. Mire számíthat? Na, hát nem mindig a megfelelő módon fog viselkedni, és akkor ilyen nagyon finoman fejeztem ki az ő hangulatingadozását, viszont kapcsolat tekintetében, vagy a találkozások tekintetében ott is ez a hangulatingadozás bőven megnyilvánulhat, tehát, hogy lesz találkozás, aztán nem lesz találkozás, aztán megint mégiscsak lesz találkozás, viszont a kettőtök kapcsolata az nem látszik, hogy felborulna, vagy megszűnne, és akkor most a kevés pénzre kérnék szépen. És a látogatásra is. Itt azért nagy esélye van annak, hogy lesz találkozás közöttetek, nagy esélye van annak, hogy ez a hangulatingadozás részéről annak taszító hatása lehet rád nézve, minden esetre elgondolkodtató az ő viselkedése, de talán, mint ahogy az előbb mondtam, érdemes ilyenkor magadba nézni azt, hogy te ezt hogyan éled meg. Ha te volnál az ő érzelmi állapotában, vagy az ő szituációjában, akkor te azt hogyan tudnád lekezelni, mit csinálnál, mert ugye azt nagyon jól szoktuk tudni, hogy mit csinálnál az ő helyében, és akkor, amikor ezt így kigondoltad, hogy mit csinálnál, akkor a következő kérdés az lenne, hogy tényleg én is úgy csináltam, ahogy mondanám most, vagy esetleg én se úgy viselkedtem. És szóval, hogy itt az önismeret a te részedről is ilyen szempontból fontos, hogy akkor ezt így gondold végig, hogy akkor amit neki tanácsolnál, azt te magad megtetted-e, precízen, pontosan, hát nem úgy volt, mert azért mégis, tehát ilyenek nélkül, tehát hogy nincsen kifogás, hanem hogy amit te mondanál, akkor ezt te pont megtetted-e. Tehát ilyen, mert hogy itt most az látszik, hogy lehet erre hajlam,
de érdemes ezt a hajlamot háttérbe szorítani, és objektíven nézni a másik szemét, mert látszik, hogy neki mély érzései vannak, és bizony nagy átalakulásra készül, amiben jó lenne, hogyha támogatnád, azt szerintem pozitívan fogadná. Köszönöm, hogyha itt voltatok és megnéztétek, és köszönöm, ha megírjátok a kommentbe, hogy mit gondoltak erről a női fókuszú férfi nézőknek, leginkább nekik szóló kirakásról, és mint mondtam, bárkinek jó lehet, mert itt most megint olyanról beszéltem, amiből a másikakban még nem nagyon szoktam, és én ezt sose tudom, hogy most éppen miről kell beszélni, hanem így menet közben jönnek, és erre vagyok kíváncsi, hogy esetleg megosztjátok velem a véleményeteket a kommentben, a lájkot és a feliratkozásokat is köszönöm, és mint mondtam, a leírásban megtaláltok minden elérhetőséget és minden segítséget, amit ha valamire szükségetek van, vagy kérdeznétek, és nem a kommentben tennétek, ott megtaláljátok az elérhetőséget és minden mást is, úgyhogy köszönöm, hogy itt voltatok, és mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!